Sziasztok, itt Attila, ez pedig a Gamehalom csatorna heti gaming hírei. És hát figyeljetek, mi mással is jöjjünk vissza, mi mással folytassuk ezt a nagyszerű sorozatot, mint nem mással, mint egy további Blizzard botránja. Ami úgy tűnik, hogy még mindig nem oldódott meg. Megmondom nektek őszintén, még nem olvastam el a cikket, de mindjárt nekiesek. Jó, oké, most már értem, hogy mi történik itt a Blizzardos dologgal kapcsolatban. Szóval úgy van, hogy megállapodnak, hogy kifizetnek egy ilyen kártérítéses pénzt, amivel az ott dolgozók, viszont az a problémájuk, itt ezt fel is olvasom, azzal érveltek, hogy a két fél közötti megállapodás, aminek csak egy részét képezi a kártérítés, arra sarkalhatja, sőt, lehet, hogy kötelezheti is az érintetteket, hogy DFEH saját perében jelentőséggel bíró bizonyítékokat hallgassanak el, vagy semmisítsenek meg. Szóval az a gondjuk ezzel az egésszel, hogy lehet, hogy a bizonyítékok megszűnhetnek létezni ezután, hogyha ez így megy tovább. És most, ha jól értelmezem, akkor ebben részt akarnak venni, hogy ők is beavatkozhassanak ebbe a bírósági dologba. Eléggé nevetséges egyébként szerintem, hogy nem is tudom, már egy fél évvel ezelőtt nem volt heti gaming hírek, és még mindig tart ez a Blizzard körüli botrány. Igazából ezt a cikket csak azért hoztam elő, mert akkor is voltak ezzel kapcsolatos cikkek, amikről meséltem nektek, és most is. És gondoltam, akkor miért is ne legyen ez a visszajövetelünk híre. Oké, a következő hír igazából az csak egy ilyen figyelmeztetés arra, hogyha kaptok egy ilyen zsaroló üzenetet, hogy összeállítottam egy videót, amelyben te szerepelsz, hogy éppen magaddal játszodozol a képernyő jobb bal oldalán. Én meg megkérdezném, hogy melyik videómot töltötted le, amelyiken bal oldalt vagyok, akkor ne vegyétek be. Ezek a zsaroló vírusok, ezek mostanában nagyon elterjedtek amiatt, mert ugye most sokan otthon voltak, online dolgoztak, többen kezdtek el használni ezeket az online technológiákat, meg minden, és hát többen lehetőséget láttak abban, hogy pénzt zsaroljanak ki emberekből. Viszonylag alaptalanul, mert nem mindenki esetében van olyan dolog, amivel tudnak zsarolni. Tehát, hogyha azt mondják, hogy mit tudom, nekem olyan képeim vannak rólad, amik ilyen kompromitálóak, akkor így megkérdezném, hogy honnan, mert hogy eléggé kevés esélyt látok rá, hogy szerezzenek ilyeneket. De mindegy, tudjatok róla, hogy ezek nagyon aktívan mennek most, és ne dőljetek be neki, ha csak nem csináltatok olyat, hogy nem tudom, telefon így elétek, és akkor így, mi lenne, hogyha most levenném magamról a ruhát, meg ilyenek. A következő hírünk az a Days Gone-nal kapcsolatos zombis játékról szól, amivel én is játszottam egy-két élőadásban. Nem nyerte el a tetszésemet annyira, de lehet, hogy egy csomó rajongója van köztetek is akár. Szóval úgy néz ki, hogy a Sony szemében az ilyen csalódás lett a játék, és a készítő, szóval a Jeff Rose nevű Days Gone rendezője mutatott rá egy olyan dologra, hogy ugye a Ghost of Tsushima 8 millió példánnyal túlszárnyalta az eladásokat. Juhú, ez tök jó, mert a játék biztos nagyon jó, meg hasonlók. De érdekes mód itt, amit ír is egyébként, hogy amikor elhagyta a Sony-t, akkor a Days Gone szintén egy éve és ennyi year and a half, másfél éve volt kint, és az is 8 millió eladásnál tartott akkor. És utána még, ha jól... Igen, utána még kikerült Steamre is, ugye PC-re kikerült, illetve még leárazásból is volt több eladásuk is belőle, és érdekes módon valamiért mindig folyamatosan ez a negatív hang nem volt körülötte a Sony-nál, mint hogyha egy nagy csalódás lett volna a játék, pedig eladásokban ez nem tűnik úgy, mint hogyha tényleg csalódás lett volna. Valamilyen oka biztos megvan, de ez egy érdekesség, amiről gondoltam, jó, hogyha tudtok. Egy másik apró érdekesség esetleg, hogyha követitek így a Twitch trendeket, az ilyen Twitch drámai helyzeteket, meg az ilyeneket, Pokimane felfüggesztették egy 48 órára, hogyha jól emlékszem, igen, 48 órára. Miért is? Szóval a Twitchen most elterjedt ez a TV Meta nevű szituáció, ahogy egy Twitch streamer elkezdi streamelni azt, ahogy egy sorozatot néz, és azt kommentálja mellette. Egy pillanatra elgondolkodtam, hogy ebben ezt miért nézné bárki is, de igazából, hogyha leültetek már így haverokkal nézni, hogy beszélgettetek a játékról, akkor igazából, vagy nem a játékról, a filmről, akkor megérthető, hogy ezt miért nézik néhányan. Nem is lényeges. Ez itt a szerzői jogi vita az, ami egy picit érdekessé teszi ezt az egész szituációt, mert úgy néz ki, hogy vannak egy-ketten, akik megúszták, mert olyan
tartalmat streameltek, aminél azt mondták, hogy nem baj, de úgy tűnik, hogy vannak egy-ketten, akik kaptak egy ilyen rövid távú bant igazából, egy 48 órás ban, az egy kicsikét olyan kevésnek tűnik nekem, de mindegy, nem az én dolgom ezt eldönteni. A lényeg az, hogy senki ne streameljen olyat, amihez nincsen joga. Következő hír. Cyberpunk 2077. Mit lehet mondani róla, mint amilyen hitegetést kapunk már igazából az elmúlt egy évben folyamatosan, hogy a játék jobb és jobb lesz, majd ez lesz benne, majd az lesz benne. Ezt kaptuk igazából még mielőtt kijött volna. De most azt vették észre, hogy olyan embereket keresnek, akik az AI-jal, a sérülésmodellekkel, a fizika finomítására és a jármű fizikára és a ragdoll effektel tudnak foglalkozni. Legalábbis úgy tűnik, hogy ilyen személyi embereket keresnek most a Cyberpunk 2077 készítői, akiknek nem jut eszembe jelenleg a cégnek a neve, de mindegy, ti tudjátok biztosan. Szóval ja, úgy tűnik, hogy történnek a háttérben dolgok. Én nem vennék rá mérget, hogy a játék sokkal jobb lesz, mert már egy éve kint van, és igen, javítottak rajta, igen, nem haladnak gyorsan. Senki ne rohanjon ki, és most vegye meg a játékot hirtelen csak amiatt, mert ezt a hírt hallja. Viszont, hogyha egy jó leárazást láttok, akkor ajánlom figyelmetekbe, mert ha tényleg jobb lesz a játék, jobb lesz, de hogyha nem lesz jobb, akkor van egy történet igazából, ami miatt szerintem megéri azért. Nem tudom, hallottatok erről az új telefonos őrületről, ez a Wordle nevű telefonos dolog valami. Hogyha valaki már nem először hallott róla, és kíváncsi, hogy mi is ez valójában, akkor a GameStar oldalán van egy jó kis leírás róla. Én nem húznám az időtöket azzal, hogy ez mi is pontosan, mert engem személy szerint annyira nem érdekelt, hogy végigolvassam, de számotokra itt van, hogyha érdekelt titeket, olvassátok el. És egyébként haladjunk is tovább az ilyen rövidebb, gyors kis ismertető híreinkkel. Szóval a Dying Light 2-ből úgy tűnik, hogy több mint 500 különböző ilyen itemet szettet tudunk összerakni, amiből is láthatunk is egy példát. Ha jól látom, ez igazából a Jackie, a kesztyű és a cipő különbségét akarja megmutatni, ami azt jelenti viszont, hogy akkor a Jackie-vel, tehát a felső ruházatunkkal a nadrágot is úgy tűnik, akkor megkapjuk, mert azt nem emelték ki, de lehet, hogy csak grafikai elem miatt nem akarták kiemelni. Mindegy, úgy tűnik, hogy elég sok mindent lehet összegyűjteni, már csak az a kérdés, hogy ezek tényleg merőbbek, különbözőek lesznek, vagy abban az 500-ban benne van egy darab itemnek a 30 különböző fajta színe. Tehát ez még egy apró kérdés. De örüljünk neki, hogy legalább 500 különböző színű van, esetleg. Következő gyors hírünk, a Death Strandingnek az ilyen director, a rendezői változata úgy tűnik, hogy jövöget PC-re. Akit ez érdekel, az nézzen utána, hogy szeretné esetleg majd megvenni. És ha már itt tartunk, hogy megvenni dolgokat, itt van a Steam legnépszerűbb és legkelendőbb játékai 2021-ben. Nézzük meg, hogy mik voltak. Legtöbb bevételt termelt alkotások. Valheim például ott van köztük. A többi annyira nem érdekes. A Valheim az akkor az tényleg kifejezetten sikeres lett. Legjobb friss megjelenés. Ott a Valheim szintén. Ezen nem vagyok meglepve. Mass Effect Legendary Edition is ott van, oda nézzetek. Halo Infinite-ről nagyon sok jót hallottam. Legtöbb együttdejű játékos. A Witcher vajon ott van? Nem. A Witcher egyébként most, hogy kijött a második évad, most játszottak vele a valaha mért legtöbben. Tehát, hogy még sose játszottak ilyen sokan egyszerre a Witcher 3-mal. Legjobb játékok bevétel alapján. Medieval Dynasty, Subnautica Below Zero, na az tök jó. Legkelendőbb VR programok, hát az engem annyira nem érdekel sajnos. Nem érint sajnos pontosítva. És zárjuk valami kicsit érdekessel, kicsit viccessel, kicsit furcsával ezt a mostani heti gaming híreket. Egy japán cég játékosoknak szánt kézmasszírozóval állt elő. Szóval, nem tudom, 2 pentakill között, hogyha a pro játékosnak elfáradnak azok a aranyat érő kezei, akkor bedugja ebbe a gépbe, és így megmasszírozza neki a gép. Ja, ha titeket érint ez, hogy masszírozni kell a kezeteket, miközben játszotok, akkor nézzetek utána, mennyire lehet esetlegesen beszerezni, ha be lehet egyáltalán szerezni ide-haza. Szóval, ja, ha tetszett ez a videó, dobjatok egy lájkot, osszátok meg, hát ha érdekelhet mást az ismeretségi körötökből ezek a hírek, illetve nézzetek körbe a forrás megjelöléseknél, mert az összes cikk meg van jelölve igazából a forrás megjelölésnél, hogyha bármelyik felkeltette az érdeklődéseteket. Sziasztok!
Sziasztok!